Sziasztok! Az én nevem Kátai Tamás, és ez a videó ismét NBA mezekről fog szólni, illetve kicsit konkrétabban egy olyan gyártóról, egy olyan brandről, amiről már nagyon régen szeretnék veletek beszélni. Ez a márka pedig nem más, mint a Mitchell&Ness. A Mitchell&Ness Nostalgia Company gyakorlatilag a nevében hordozza a lényegét, ami az, hogy ez a cég bizony vintage sportruházatot gyárt. 1904-ben alapították Philadelphiában, amivel gyakorlatilag a város legrégebben működő sportszergyártó cége. Mivel szerződésben állnak az összes major sportligával Amerikában, ezért természetesen rengeteg NBA-s terméket találhatunk a kínálatukban. Én először azt hiszem, hogy a sapkáik révén kerültem velük kapcsolatba, mint láthatjátok, fel is vettem a kedvenc Chicago Bulls snapbackemet ehhez a videóhoz, de nem szabad elmenni mellette, hogy rengeteg más terméket, köztük warm-up cuccokat, shortokat, pólókat, textileket, pulóvereket, tehát rengetegféle NBA-s terméket kínálnak, illetve hát természetesen NBA mezeket is konkrétan, ami most itt nekünk ehhez a videóhoz eléggé fontos lesz. Ezt a vintage ruházatgyártást úgy értelmezzétek, hogy gyakorlatilag azt csinálják, hogy a régi idők korszakos mezeit reprodukálják, így például ez a két pipemmez is tőlük származik itt mögöttem. Sokáig eléggé elérhetetlen kategóriát képviseltek itthon, ugyanis csak és kizárólag autentik mezeket gyártottak, ami azt jelenti, hogy a pályán viselt verziókra koncentráltak. Egyrészt ez azért volt nagyon király, mert hogyha a kezed ügyébe került egy ilyen, akkor egy tényleges nagyon faszak throwbacket kaptál, viszont ezeknek a retailára $300 kezdődött, tehát a magyar pénztárca számára hát igencsak húzósak voltak. Valószínűleg a cég emberei is érezhették azt, hogy egy elég nagy szeletet hagynak érintetlenül a tortából, úgyhogy az idei szezonnal egyidejűleg megjelentették a Swingman kategóriát, amiket $130 tudnak beszerezni a vásárlók. Amikor kijöttek ezek a mezek, természetesen elképesztően kíváncsi voltam rá, hogy vajon hogyan is lettek összerakva, ezért kutakodtam egy kicsit a neten, és mindenféle olyan véleményt találtam, amik arról szóltak, hogy árérték arányban annyira jól lettek összerakva, hogy nem értették az amerikaiak, hogy ezek után ki fog $300 authentic mezt venni. Azonban amikor beértek az első ilyen mezek a Rep City-be, akkor én leginkább a hamis mezekhez tudtam őket hasonlítani, úgyhogy hát meglehetősen csalódott voltam ahhoz a hypehoz képest, amit róluk olvastam. Minden esetre eljött az én időm, hogy végre közelebbről is szemügyre vegyek egy Mitchell&Ness Wingman és egy Mitchell&Ness Authentic mezt, amiket ebben a videóban fogok összehasonlítani nektek. Számos bemutató és összehasonlító videót találtok már a csatornámon, de a visszajelzéseitek alapján én még mindig úgy érzékelem, hogy nem tudjátok, hogy mi a különbség egy Swingman és egy Authentic mez típus között, úgyhogy újra összefoglalom. Az Authentic mez mindig a pályán viselt mez tényleges mása, ezért szebb és kidolgozottabb, és a betűk és a számok rétegenként varva kerülnek fel rájuk. A Swingman mez pedig gyakorlatilag az Authentic olcsóbb másolata, ránézésre nagyon hasonlít a pályán viseltre, de egyszerűbb és olcsóbb megoldásokkal érik el ugyanazt a hatást. Nézzük meg tehát, hogy miben hasonlít és miben különbözik egy Authentic és egy Swingman Mitchell&Ness mez. Mindenkitől előre is elnézést, ugyanis bármennyire is próbálkoztam ugyanazt a mezt hozni Swingmanbe és Authentic verzióban, itt csak egy Pinstripe Authentic és egy sima fekete alapra került Swingman sikerült, de azt garantálhatom nektek, hogy igazából a piros csíkokon kívül semmi más különbség nem lenne a jobb oldali Swingman mezen. Kezdjük el, gyakorlatilag az Authentic-kel. Nézzük meg a címkéjét. Nostalgia Company Mitchell&Ness Philadelphia USA 44-es LS Made in China. A Swingmannél pedig Mitchell&Ness Wingman Collection MS Made in China. Ebből le tudjuk vonni ugye a tanulságokat, hogy az Authenticnél továbbra is a számos méretezés van, és a Swingmannél továbbra is a betűs, illetve itt külön jelölik a Swingman mezen azt, hogy egy Swingman kollekció. Na itt elérünk a lényeges részhez, de ne hagyjuk ki az NBA logót se. Mind a kettőn, hát megközelítőleg ugyanolyan minőségű NBA logó hímzés található. Kicsit masszívabb és durvább egyébként az Authenticen. És itt a lényeg, ettől Authentic az Authentic, hogy gyönyörű, szép, rétegenként fölkerülő, tehát színenként ahány szín annyi réteg, és varva kerültek föl ezek a darabok. Ez nagyon sokat hozzáad mindig egy Authentic meznek a feelingéhez és érzetéhez, és ugye az ilyen minőségi érzethez, és hogy tényleg azt érzed, hogy egy értékes dologgal áll szemben.
Ilyen megoldású mezekben játszottak a játékosok a 90-es években. Ezzel szemben a Swingman mezen ugye a fékvarrások megtalálhatók a dizájnban, de az egész dizájn egy ilyen műanyag rétegként kerül föl. Hát ahogy már az előbb mondtam, nekem ez a műanyag réteg bár kétségkívül jobb minőségű és nehezebben meggyűrhető, tehát egy minőségi anyagból készült, de leginkább a fék mezekre hajaz, tehát a hamis mezeken szoktam ilyen nagy műanyag plecsniket fölvarva látni. Mondom, sajnos ez ilyen rossz berögződés vagy beidegződés nálam, hogy azon ugrok erre a dologra. Itt azért tényleg egy jobb minőségű történettel állunk szembe. A felső passzét kihagytuk, az Authentic esetében egy elképesztően masszív és vastag és brutális minőségérzetű passzéval állunk szembe. Láthatjátok, hogy belül egyébként piros az anyagnak a belső rétege. Nagyon durva, nagyon durván jó az a passzé, és azt kell, hogy mondjam, hogy kicsivel gyengébb minőségű a Swingmanen, de hozza azt a Michelin Ness-től elvárható jó minőséget és prémium minőséget, amit várnánk. A mez alapanyagát összehasonlítva, ez egy igazi ilyen throwback, ilyen Hardwood Classics mezanyag. Az összes gyártónak konkrétan volt ilyen throwback meze. Hát igen, sajnos itt az anyag, erre ismét azt tudom mondani, hogy ugyan ruganyos és ugyan könnyű, de ránézésre kapnék mondjuk egy ilyen képet, tessék, erre tuti rámondanám, hogy fék. Úgyhogy ez nekem kicsit fura. Mindegy, menjünk le az alsó címkékhez. 95-96 Scottie Pippen, Hardwood Classics, Authentic, Michelin Ness címke és ugye egy kis méretjelző címke az oldalába. Ezzel szemben a Swingmanen nincs méretjelzés, 97-98 Pippen, csak Hardwood Classics címke és egy Michelin Ness. Minden kicsit olyan minimálabb rajta, látjátok? Kicsit vissza van véve itt mindenből. Ha megfordítjuk a mezt, természetesen a hátuljára is az igaz, amit mondtam, hogy ugyanez a műanyag-szerű anyag egy rétegben felvarva. A számok szintén. Na most azért mielőtt elkezdenék az okosok majd szajkózni, hogy tessék, megmondtam. Nézzük meg közben egyébként az Authenticnek és a hátulját. Ez egyébként brutális ez a mez, tehát olyan súlyosak a felvart cuccok rajta, hogy nem is tudom, hogy fölmerném-e venni. Mondjuk, hogy ez meg tud-e mondjuk törni. Egyébként nem tud megtörni, mert itt nem műanyaggal állunk szemben, hanem ilyen nagyon szép fényes vászon szerűség az anyag, ami föl van varva. Tehát ugye 3 réteg, brutálisan vastag, viszont elképesztően jól néz ki, és brutálisan felárazza ezt a mezt. Mondjuk hozzátenném, hogy $300 szerintem így sem ér, de hát ugye ehhez képest azért brutkó, meg lenyűgöző. Szóval visszatérve, hogy mielőtt elkezdenének károgni az emberek, hogy na hát tessék, akkor megéri venni hamis mezt. Hát azért ezen a mezen a betűknek, számoknak a formája, meg ugye azért a minősége, ahogy mondtam, az azért nem összehasonlítható ám egy hamis mezzel. Tehát itt a búz felirat és a szám az tényleg úgy áll, ahogy állnia kell, és nem csak úgy, hogy állnia kell, hanem ahogy Pippenen állt az a mez, amit fölvett a játékhoz. És azért ez nagy különbség, nagyon nagy különbség, és ennek az Authentic meznek is az az előnye igazából, hogy hát itt konkrétan a pályán viselt meznek hozza a dizájnját. Na most egy másik nagyon érdekes témakör és kérdés az, hogy én ajánlom-e a Michelin Nessnek a vásárlását, illetve hogyha ajánlom, akkor kinek ajánlom. Én úgy fogalmaznám ezt meg, hogy gyűjtésre nem igazán ajánlom, viszont hordásra abszolút. Tehát egy ilyen throwbacknek akár a Swingman verzióját megkaparintani, és így belebújni, tehát amikor ez vadi új, és ezt a minőséget így a testedre húzod, az azért nagy feeling. Én azt gondolom, hogy elrakni és gyűjteni és erekjének
inkább ennek a meznek a tényleges Champion 90-es években gyártott, ténylegesen vintage verzióját raknám el, viszont warm-up jackiknél, shortoknál, stb. Szettek kialakításánál, headwearnél egyébként a Michelin ez iszonyatosan erős, rengeteg sapkám van, tényleg így tudnám meghúzni a határt, hogyha valami arra kell, hogy egy szettetbe berakt hord, esetleg kosarazni, esetleg ha csak szereted az NBA-t és szeretnéd meccsnézéshez fölvenni, vagy haverokkal, vagy bárhova, akkor a Michelin NES-nél prémium minőséget és tényleg korrektebb és jobban kidolgozottabb dolgot szerintem nehezen találsz, bár tegyük hozzá, hogy megkérik az árát rendesen, viszont hogyha te tényleg erekének vennéd ezeket, akkor persze ki lehet rakni falra, meg be lehet keretezni, de én azt gondolom, hogy sokkal nagyobb értéket képvisel ezeknek a ténylegesen vintage verziója, amik tényleg a 90-es évekből jönnek. És nagyon kíváncsi lennék a ti véleményetekre is, hogy nektek van-e Michelin NES mezetek, és ha van, akkor miért szeretitek, vagy ha nincs, akkor miért óckodtok tőle, illetve milyen tapasztalatotok van ezzel a branddel kapcsolatban, és mi a véleményetek magáról a brandről. Ezeket legyetek kedvesek megírni nekem kommentben. Nagyon szépen köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, és ha tetszett, akkor ne felejtsetek el feliratkozni a YouTube csatornámra, hiszen hamarosan újabb, hasonló videókkal érkezem. Köszi szépen, sziasztok!